Az országos gyermekbajnokság küzdelmeiben szerepel a kiskörösi NKSS-e női kézilabda csapatának U11-es gárdája. Az együttes január elejétől elkezdte a téli felkészülését Fenyvesi Éva edző irányításával. A bajnokság csak márciusban fog kezdődni, úgyhogy most bő két hónapunk van arra, hogy felkészüljünk a bajnokságra. Hát így a januárt inkább az ilyen általános képességfejlesztésnek, speciális képességfejlesztésnek szánom, és akkor februártól indul meg inkább a labdás ügyesség és kimondottan kézilabda specifikus felkészülés. A gyermekbajnokságban nem vezetnek statisztikát, és az eredményeket sem regisztrálják. Ebben a korosztályban a rendszeres versenyeztetés és a mérkőzés helyzetek kialakítása a legfőbb szempont. Ennek ellenére azért a szülők mindig figyelemmel követik a mérkőzések alakulását. A lányok heti 3 edzésen vesznek részt. Elsősorban a hiányosságokat próbáljuk megpótolni a kisebbeknél. Atlétikus mozgásokat fejlesztem én személy szerint inkább, és ehhez párosul a labdás ügyességfejlesztés. Az U11-es csapat előreláthatólag március 25-26-án fog egy hazai rendezésű tornát lebonyolítani, ahol az edzéseken elsajátított tudásról versenyhelyzetben is számot adhatnak a sportolók.